tenni, szinte mindent el lehet érni, és hogyha a hétköznapokban érnek gyengébb napok, vagy elkeseredett pillanatok, akkor is gondoljatok mondjuk ezekre a fiúkra, akik oly sokszor megújultak a mai, illetve a tegnapi napon, kilométereken, mit kilométereken, több 10 kilométeren keresztül szenvedve, legyőzve önmagukat, és legyőzve természetesen a társakat, és a természet erőit is mutattak példát önmaguknak, a saját kis csapatuknak és szeretteiknek egyaránt. Ez legyen tehát a mostani mottónk, ez adjon nektek valamennyitöknek erőt, majd 2010 valamennyi napján és valamennyi órájában, hogy aztán reméljük, hogy a jövő esztendőben, 2011-ben is találkozhassunk. Köszönjük, hogy eljöttetek hozzánk, köszönjük, hogy elfogadtátok a vendégszeretetünket, és részt vettetek a mi versenyünkön, vigyétek ennek a hírét, és reméljük, hogy visszatértek ti is. Hazafelé vigyázzatok magatokra, és vigyázzatok egymásra.